lányoknak a korát nem bolygatjuk, mellette Vanda, mellette Loki, aki egy angol bull terrier, mellette Zoli, mellette Kira, aki egy egyéves múlott kánekorzó, aztán Gina, akinek a korát szintén nem bolygatjuk, mellette Zeus, amerikai Staffordshire terrier, aztán Norbi, Pupival és Baluval, két pitbull terrierről van szó, és Krista, és a fantasztikus kis keverékünk, Jessie, aki mindenre használható, gyors, mint a villám, és pontosan ugyanannyi foga van, mint a fajta tiszta kutyáknak, tehát érdemes elkerülni szintén egy tomboló haralást tőle. És akkor, hogyha a segédünk felöltözött, felvette az utolsó kesztyűjét, és az egy kicsit tovább szokott tartani, mint maga a nadrág, akkor már is nekiállunk a bemutatónak, akit Jessie-vel fogunk kezdeni. Jessie-vel fogunk kezdeni, és egy hetszelőrongyal. Jessie már tudja, hogy miről van szó, Krisztián nem annyira, pedig egy borzasztó, fantasztikus fiatalember, tehát felfogja egy ostor segítségével a kutyát hetszelni, hogy érdekelje azt, ami nála van, és egy adott pillanatban a Krisztián nagyon kedvezően, hogy a kutya odaférjen hozzá, meg fogja engedni, hogy a szájába vegye ezt a rongyot, játszon vele, egy kicsit rángassa. Így van, tehát ez a kutyáknak a fogása, ez akkor is ugyanúgy létrejön, hogyha esetleg valakinek valamiért veszi a kutya a szájába. Ezt mindig el kell mondjam, hogy a rendfenntartásban a kutya, bár kiválóan kiképzett, nem ismeri a BTK-t, tehát egyáltalán nem fogja korlátozni magát akkor, hogy mekkorán harapjon, amekkor erővel össze tudja csukni a száját, annyival fog. Nincs ilyen, hogy használod a húsnának, úgy lesz, mint egy húsnak, hogy az minden olyan. Szintén olyan költető anyagból, fogni rá, hogy harapni, és tökéletes fogást biztosítani rajta, semmi akadálya, csak úgy szépen össze tudja a száját zárni, csodálatosan rá tud fogni, rá tud harapni a zsákmányra, és mindaddig fogja természetesen, amint a segít oda nem hagyja neki, tehát a zsákmány ösztönre építve viszi, és ugye elviheti a végén. Egy kapcsot elfogadunk, hogyha tetszett. Tehát itt fejlődésben van, még egy kölyökutú. Következő lépés meg, tulajdonképpen amikor az ütőpárnával és a harapópárnával, tehát mindaddig fejlesztjük a kutyának a harapási tudását, eresztési tudását, amíg ember után tudjuk kívánni. Olyan kiképzésnek teljesen mindent, hogy szület, küldjük férfira, nőre, férfira, nagyra, hogyha elhangzott a fog parancsó, már olyan, hogy ilyen inkább mulatságos, mint hogy elképzelhető, de nagyon vicces, mikor futnak a kutyára, hatalmasan tudnak tapnyolni, hogy a kutya utolérni. Gyerünk, rendkívül kitartó, nagyon okos kutyák, könnyen képezhetőek, hát és ugye azt nem kell kiemelnem, hogy milyen harapási képességük van. Hát van egy olyan régi mondás, nem tudom, ki ismeri, hogy a pitbullpálya egyirányú utca, nem kifele jönnek a dolgok, hanem befelé. Hát egy stabil fogást tudhatunk be a kutyáknak. A következő, amit fogni fog a harapópárnak, a harapásnak az erejét a játéknak fogja ezt föl, csodálatosan rá tud harapni, nem hiszik ki a fogai közül. Ugyanapást azért is érdemes elkerülni, mert biztos látta már mindenki valóban kutyája. A kutyának a foga rendkívül nagy, hegyes és befelé hajlik, tehát nagyon nehéz valamit kitenni a szájából, amire stabilan ráfogod. Nagyon jó. gyerünk, húzzad! Nagyon ügyes! Ez az, húzzad! Körülbelül egy csupa vannak, ugye 50 kg, Krisztián 60. Nagyon ügyes vagy! Hiába van súlyfölénye, nem mindig tudja érvényesíteni, köszönjük a tapsot. Következő baby Zeus. 2,5 évúak a fogak ezen a harapás elnyelő anyagon is, gondolt a segédnek az alkarjával, tudjuk, hogy megfelelő kutya fogása, tovább léphet egy szinten. Szintén egy csodálatos osztoros hettelést látható. Egy kicsit felékesíti a kutyát, hogy akarja a szájába venni, így van, gyönyörű szépen ráharapott. Meg lehet próbálni elvenni a kutyától, ez nem mindig szokott sikerülni. Igazából általában a kutyánál van, de tapsot megszokni. Azért nagyon szeretek kutyával dolgozni, hogy az ember
ellentétben a kutya soha nem fél, soha nem félek. Hát én személy szerint sokkal jobban szeretek kutyával dolgozni, mint emberrel. A kutya soha nem akar inni egy sört, sosem mondja azt, hogy most itt árnyék van, nincs kell dolgozni, tehát ő mindig hadrafogható. És a segédszal, így van, egy csodálatos fogás. Ugye ilyenkor nem a nyakörvön, hanem a munkahámon van a kutya, hogy ne korlátozzuk semmilyen mozgásában. És megkapja a végén a zsákmányt, egy nagy tapsot elfogadunk, köszönjük szépen. Hát ezt tudod rá fog fogni, tehát ugye említettem 9 éves rutinos fogású kutya, ugye itt már nem idők arra próbálkozni, mert a Krisztián általában munkán kívül is használja a kezét. Jól azt, hogy a kutya mindaddig higgadt maradjon, amíg a kutyát úgymond használjuk. Tehát egyáltalán ne legyen ellenséges. Ugye már ismerik egymást Krisztiánnal, természetesen fog szólni, hogy nem tetszik neki valami. Így van. Nagyon ügyes kutya. Így van. Oda lehet menni, meg lehet simogatni. Semmiféle ellenállás nem mutat a kutya, tehát csak a munkára koncentrál. Krisztián nem fog megmozdulni, semmit az ég egyatt a világon nem fog csinálni. Így van. Fog parancsra egyszerűen rá fog fogni. És mindaddig fogva tartja, amíg a gazditól másik utasítást nem kap. Nagyon megdicsérjük, nagyon nagy tapsot. Általában, amikor bevetésre használjuk a kutyát, mert elkerülhetetlen, hogy kutyát küldjünk, akkor természetesen nem itt vagyunk, tehát hagyjuk egy kicsit őket ismertetni a földön, jó? Tehát nem parancsoljuk le egyből a kutyát, nem úgy kell azt elképzelni, hogy ilyen vigyorral támozik az úriember, tehát általában mentősök szokták felsegíteni és lekísérni. Nagyon kedves tőlük, hogy biztosítjuk nekik a folyamatos munkát. A következő kutyusunk Loki lesz. Látjuk, hogy egy kicsit véredezettséggel a kutyát. Azért nagy tüszköd az, hogy úgy szokta élni a betörött rablót. A rendrakót a kutyuskát, hogy igazán szokott neki a probléma lenni. Loki már rá van készülve a feladatra, Krisztián is rá van készülve, tehát mindent be fog vetni az elszaladó Loki elől. Drukkolunk, hogy sikerüljön. Ilyenkor természetesen a gazdiak helyzetben, tehát a szolgálatot teljesítő, a dolgok segítségét figyelni, hogy a kutya várja a szolgálatémáját. Jó, hát majdnem sikerült Krisztiánnak megnézni rá, nem az igazi, jó? Említettem már, hogy teljesen csinálunk a kutyacsaparjasztónak a figyelni. Krisztián most tényleg megütni a kutyát, nem fog úgy csinálni, hogy megütni. A kutyoknál egészen minigosat fejlesztünk, akkor jó egy kutya, amikor egy kicsit megvan, hogy a puszírdott a minigostal, semmi más tapsot elfogadunk rajta, köszönjük szépen. Egészen addig, amikor újból a sütésre a kutya csak be nem tudja elijeszteni Krisztiánnak a kutyáját. Ha megtutamodik, fog elszólni. Említettem már, hogy ez a könnyű nyári viselet nem könnyű. Nyári viselet. Úgyhogy igazából most azt fogjuk látni, hogy Krisztián megpróbálja valut elkergetni. Felépít szaladni, megszólítól, ütögetítól, tehát minden megtesz, hogy elkergetni. És elkerüljön a hónapos tehát ilyenkor biztos hallhatjuk, hogy nem küldte idézetek röpködnek a levegőbe. Tehát próbáljuk a kutyák tanításánál teljesen természetszerű környezetet teremteni. Általában a kutyák rendezvényeken, koncerteken, foci meccseken próbálunk, hogy említettem, egy tapsot elfogadunk. Hozzát sajnos nem sikerült Krisztiánnak valamit elkergetni. Borzasztó jóképű, mégis rossz arcú fiatalember, aki kerüli a fizikai munkát és bármit, amivel tisztességes módon pénzhez juthatna, és ellopja majd ezt a csodálatos kicsi táskát. És megpróbál majd elszaladni vele, hát gondolom mindenki sejti, hogy milyen eredménnyel fog elszaladni a kicsi elől. Előbb már egyszer nem sikerült. Lényeg az, hogy természetesen a kutyuska borzasztó udvariasan láb mellett sétálni. És egészen addig csapva fogja tartani a kutyuska. Mila megpróbálja elkérni majd a táskát tőle. Éppen megkéri, hogy adja oda. Menni a polgára, ha lehet. Egy kaphat, megköszönjük.
föl vannak bátorodva a soproni mászok hatásától, valószínű nem egyet fogyasztottak, hanem sokkal többet, és egyelőre a sörár nyerésre belekötnek majd ebbe a leányzóba. Mint említettem, a szájkosát fél, és a kutya nem fél használni. Természetesen ismerik már egymást, tehát Csáti jelzi, hogy ezek egyáltalán nem jó pufák, ezek a fiúk. Azt lehet, hogy erősen megérzik magukat a leányzónál. A kutyán egyáltalán nem gondolja, hogy szájkosár van rajta. A kutyát, a kutya addig fogja szájkosára ütni. Játékával, csodálatos, megnéről, mielőtt még valakinek baja esne. Szintén egy szájkosaras unokát fogunk látni, és a szájkosaras mindenkinek csodálatos fogás. Átadok egy fiatalember, a gépben nem tudja hány kiló, micsoda mászista vagyok, hogy én hogy tudom hány kiló. Megnézik ezt a fiatalember, aztán jól megszabad a késsel, meg lehet, hogy valaki megijesztene, hogy esetleg nem kell az a... Dobd el a kést, hogy bemegyek a kutyával! Dobd el a kést! Azt mondom, hogy dobd el a kést! Megdobod el! Mindegészen amíg ellen dobja azt a kést, addig hagyjuk a kutyus dolgozni. Köszönjük szépen a tapsot. Kedvelkednek, fiam, látod, mindjárt tisztul a fejem, kell a betopszúra 30 000 szintén állami pénzből. Úgy, akkor, hogy összebarátkoztunk a kutyuval, Norbi mindjárt le is veszi volna a szájkosat, akkor szépen lekísérjük. Így van. Jó, úgy, elég volt már sóból, így van, szépen lemegyünk, levonulunk, kitomboltak magam. Látom, nem fázol annyira. Ilyen jó melegünk is volt közben, valaki? Jó, szépen lekísérjük a fiatalembert, hát most már sikerült neki megnyugodni. Természetesen azért Norbi jön mögöttünk, hát a véletlen nem sikerült neki megnyugodni, mert az a sokroni mászok nem 4 volt, hanem inkább 8. És lehet, hogy megfelelő kontaktus, aki Krisztián egy kicsit bepörgesse a nézők közé a kutyát, nem tudom, említettem, hogy nem eresztenek a kutyák. Jó, természetesen ilyenkor, amikor megfelelőképpen sikerült, olyankor előfordul, hogy amikor valaki nem bír magával, egy kicsit csúnyán összevakossa magát, mikor a földön fekszik, ugye, hogy hadonászik a fegyverrel, ez sajnos előfordul ugye ebben a szakmában. Természetesen, amíg tart a hősiesség, addig a kutya nem fog ereszteni. Amikor a hősiesség alább hagyott, akkor fog a kutya ereszteni, így van. Általában megpróbálkozunk ilyenekkel, amikor fogásban van a kutya, éppen játszik, és éppen muszáj volt a kutyát küldeni, megpróbálkozunk az ereszt parancsot, köszönjük szépen a kapcsot. Az ereszt parancsról megszoktunk próbálkozni, hogy tudjuk, a szülőjéval hátra eresztel a kutya, nem szokott, de hátra, tudjátok, hogy egy kicsit húzzuk vele az időt, addig is játszanak, több a végtőbb, a settőbb a köré. Már említettem, a mentősöknek csodálatos munkája van, hagyjuk is őket dolgozni. Így van, és a végén egy csodálatos látvány. Természetesen a kutyák nem ijedhetnek meg segélytől, se pisztolytól, se karamétól, se térítélelmi játéktól, hiába férnek el a csövében, mert akkor is munkát kell végezzen. Ez előfordulhat, hogy van egy fiatalember, akinél fegyver van, és ezt nem fél használni, és esetleg az eljáró kutyásról szóvá teszi, hogy talán nem kellene azon hordájjal mászkálni lehetetlen területen, ráadásul kikapcsolt pisztolytáskával, árulkodik, holott nem azért, mint hogyha előítéletes lennék, de szerintem nem vagy rendőr, úgyhogy ha lehetne, akkor ide adnák nekem azt a fegyvert. Természetesen ezt mindig borzasztó udvariasan kérjük, hogy megfeleljen ez a VTK-nak. Természetesen a kollégina nagyon figyel, hogy nem ott baj legyen, tehát megpróbálom elkérni a fiatalembertől azt a fegyvert, hogy ugyan adja már oda nekem, mert nincs rá szükség. De nem így adjuk oda, hanem szépen szabályosan, hogy tussa le. Nem úgy adjuk oda, nem úgy adjuk oda, hogy vissza meg nem alszik, ugye? Hanem figyelj, hogy mi történik. Elkérjük azt a pisztolyt.
foglalkoztunk azzal a fegyverrel, hát szépen ideadjuk, ugye? Nem lesz a ravaton az újjú. Megkéri a kettes fiatalembert, a biztos, hogy kapja már el azt a fegyvert, mert azért biztos, hogy nem fogja az a kutya elereszteni. Úgy. Nagyon jó. Jó, ilyenkor megnézzük, hogy üres az a fegyver. Nagyon fontos, hogy a fegyver üres legyen, mert előfordul ilyenkor, hogy lápológi magát az úriember. Ez nagyon ritkán, de előfordul, ugye, amikor valaki fegyverrel hodonászik. Én már említettem, a mentősök is emberek, szükségünk van munkára. Csodálatos eresztés után megpróbáljuk megkísérni az úriember, és talán munkát könnyebb, egy kilóval lehet, hogy hajlandó lesz látni. Megpróbáljuk lekísérni. Jó? Ugye a kutya nem reagál a lövésre. Egy kicsit, tehát meg vannak tanítva arra, hogy csak a feladatra koncentráljanak. Tehát a kutya nem csökkent a munkavégzésből, egészen addig fogni fog, amíg elkérő parancsot nem kap. Sok megköszönünk, hogyha esetleg tetszett. Tehát az említett sűn, lábhoz indulunk. Így van, és csodálatos módon megpróbáljuk. Próbálsz meg, de büdös vagy. És a testünk előtt védjük, megvárjuk. Megvárjuk, amíg nem áttanítják ezt kétkaros lefegyvert, nevezzük, ez mind addig tartani, hasonló pusztákat előadunk. Egyik kezében sem tud fegyver lenni, mert itt mind a két keze fogad. Említettem már, hogy Krisztián 60 kg, Kupi pedig éppen 30. Ez mind addig tart, természetesen, amíg nem átszalhatnak. És akkor adunk egy eredményet. Ugyanilyen menetem 8. Akik valamit nem fogják engedni, hogy az a kocsilopás végbe menjen. Tehát egy pár perc szünet, amíg a kocsival beállunk. És nem a megfelelő adás étel szabályaival szeretnénk ezt az autót megszerezni. Itt van velünk Kupi, itt már láttuk munkában, akár vasban, akár forrásban. Ugye van egy csodálatos autó, családi megkinél, tulajdonosok, kedvesen utok, rohányzó, garázsbantanzó, rendszeresen ellopott, mindenki ellopják egyszer, mégis nálunk marad, nagyon érdekes. És van egy csodálatos Krisztiánunk, aki dacolva az időjárással és a 20 kilós nadrággal csodálatosan teljesít. Senki nem kellene vele, ezt azért hozzáteszem. Államban. Krisztián nem mindenre vagyok, sem szeretem tanulni, nem tanulnik meg. Hát már is szeretnék mindent ellopni, ez egy csodálatos autó és történetesen ilyen. Én mit sem sejtek, motorászik az autóval. Igen, elmondanám, hogy lovagol, talán borzasztó kerekén olyan, amilyennek látszik. Tehát mivel így van hála, természetesen nem fogunk vezélyeztetni a két. Jó, tehát megpróbáljuk a párunkat biztonságba hozni. Minden teljesen mindegy, hogy mi a szituáció. Ha tudja fogni fog, teljesen mindegy, hogy autóval vagyunk, nem autóval vagyunk. És egészen addig segítünk az úriemberen, amíg úgy nem dönt, hogy talán mégis inkább a használt autó.hu fog autót választani.
és elülően alapfogásának ezt a módját. Természetesen a fogás egészen az eredet parancsoljuk, a Kriszta már nem megy hátrébb, mert ott már emberek vannak, szigetelni a Kriszta. Nagyon megkísérjük azokat a kutyákat, és egy nagyon nagy kapcsolat elfogadunk. Nagyjából ennyi szituációval készültünk, és most közöltem, hogy 37 fokon az autóval, és találatos tartunk, és ja nem, azt kell közölni. Ez lett volna a másik tippem, hogy ez egy ilyen tipp. Jó, és akkor milyen rendkívül jól dolgoztak a kutyusai, így mindenki egy jutalomvárnát fog kapni a végére. Ez annyit tesz, hogy minden kutyus jutalomból egy párnát megkapnak, ami ugye említettem, hogy tökéletes harapást biztosít a kutyának, semmilyen akadálya nincsen, hogy a kutyus ráharapjon. Tehát mindenki kap egy csodálatos párnát, amit már el is kezdtünk rával. Mindenki megkapja a kis jutalmát. Teljesen mindegy, ilyen magas emeljük, aki túl emeljük. Ügyes vagy! Fogja! És már jöhet is a balú. Ez a és már kapja is a jutalmat. Ez a és már viszi is. Nagyon jó, és már jöhet is Zeus. Ez az nagyon jó. És már kapja is a jutalmat. Átadok. És már jöhet is a Loki. Nem most bénázik a pórázzal, mert már jön is a Loki. Nem holnap után, hanem most, így van. Ott a játék, úgy. És megpróbálja majd a rövid pórázra rendezni ezt a kutyát, aki megkiadta azt a 3 méteres pórázat, ezt majd bemutató után megfojtom vele. Ha menjen! Ez az, és már meg is kapta a csodálatos jutalmát, és már pórázt is ragadott a Vanda, és már viszi is a kutyust azzal a csodálatos nyereménnyel. Így van, tökéletes. És már jöhet is Sáti. Itt említettem, 9 éves a kutya, de még mindig nem érdemes fogócskázni vele. Hát igen, ez az volt, aminek látszott. Jól megegyződik. Ugye ilyenkor azért sátítom, miért látszik, nem csak azért, mert úgy néz ki. És már jöhet is Sáva. Ez az, csodálatos a fogás. Nagyon szép. Ez az, és már el is kapta Norbi. Így van, és már viszi is a zsákmányt. Nagyon jó. És már jöhet Jesse, aki a tanulója volt, és gyors, mint a villám, és tanuló létére már fog is. Nagyon jó, és már póráz végére is veszi a Kriszta. Krisztánk megint egy kicsit elbúbiskolt, ebben a jó időben pedig Krisztián van beöltözve. És mi voltunk a Kutyaplac Egyesület Kaposvárról, köszönjük szépen! Ha megérdemeljük, akkor biztosan kapunk majd egy kapcsot. Kutyaiskolán foglalkozik természetesen mindenféle kutyának a kiképzésével, akár családi hobbi kutya, akár frizbire, egészére, vagy az őrzővédő munkára támad kedve valakinek, bármelyik kutya bármilyen megtanítható, megfelelő türelemmel és fegyelemmel, és a kutya kiképzés fegyelmezett ember kíván.
aki kutyája pedig alkalmazott beléphet a K9-esek világában, ahol a kutyák senkitől és semmitől nem félnek. Időjárás, hideg, meleg, autó, fiú, lány, kicsi vagy ellenére fogják, dolgoznak, amit kell. Nagyon szépen köszönjük a figyelmet, további jó szórakozást mindenkinek!